csináljuk ezt a semmit, vagy a semmiből való indulást, mert minden onnan indul, gyakorlatilag a tökéletes semmiből, és lesz belőle valami. Ahogy elmesélünk egy történetet szó szerint, azokkal a pici elemekből, a semmiből indulva egyszer csak fölépítünk egy világot, ahol azt mondjuk, hogy így kéne kinézni annak, amiről most mesélni szeretnék én. Kaptam másodíjat, de ilyen díjat nem kaptam. Elsősorban örülök, mert a HSC-től kaptam. Hungarian Society of Cinematographers.